Pénteken Andrej Sirokov és Vladimir Sirokov orosz festők alkotásaiból nyit kiállítás a Velencei Tavi Galériában. Apa és fia az elismert Sirokov művész dinasztia harmadik, illetve negyedik generációja. A most kiállított képek nagy részét az elmúlt napokban Magyarországon festették, de a világ számos pontján alkottak már. Szívesen látják egész Európában és Amerikában is. Ebben az évben volt Londonban, Krétán, Lengyelországban és most Magyarországon, itt Gárdonyban, ahol már másodszor van. A képeiben igyekszik a szép Magyarországot bemutatni, ahogy ő látja, és ez mennyire sikerült neki, ők saját szemeikkel győződhetnek meg. A kiállítás megnyitóján közreműködött az opera vokálszakon végzett Szvetlana Sirokova is. Az Oroszországban számos énekversenyt megnyert fiatal hölgy európai zeneszerzők által írt áriákat is megszólaltatott. Gárdonyba már évek óta rendszeresen látogatnak orosz festőművészek, hogy megörökítsék hazánk természeti adottságait és építészeti látványosságait. A művészek kedvelt magyarországi témái közé tartozik a Velencei-tó, a Balaton és a Duna, valamint Székesfehérvár és Budapest hangulatos építményei.